Sziasztok! Ismét köszöntelek benneteket sok szeretettel itt a Learningly oldalán. Egy olyan embertől kérek visszajelzést az angol óráimra, aki Skóciában él és fogorvosi rendelőben dolgozik recepciósként, tehát ugye mindennapok során elég erősen kell használni az angol nyelvet a munkájához, mind szóban, mind írásban, e-mailek formájában, mind pedig telefonon. Amikor megkeresett engem Erika, akkor azt mondta, hogy sokszor elbizonytalanodik azzal kapcsolatban, hogy hogy fejezze ki magát angolul, illetve azt tapasztalta, hogy ha telefonon beszél, akkor sokszor nem értik az anyanyelvűek azt, amit mond, és ezen szeretne változtatni. Szia, Erika! Sziasztok! Köszönöm a lehetőséget. Köszönöm, hogy itt vagy velünk. Mi késztetett arra, hogy elkezdj órákat venni nálam? Hát nálam ez egy nagyon hosszú folyamat volt, szóval egy kicsit bemutatnám saját magamat. Tehát én ugye, ahogy mondtad, 5 éve élek Skóciában. Az első évben egy magyar cégnek dolgoztam takarítóként, és azt nem is éreztem semmilyen motivációt, hogy angolul tanuljak, mert hát ugye minek nem is éreztem azt, hogy beszélnem kellene akárkivel is, mert hát ugye magyar kollégáim voltak. Igen. Majd utána váltottam egy másik munkahelyre, és ott is volt egy magyar srác, aki segített nekem, tehát ott sem volt túl nagy motiváció, hogy tanuljak bármit is. Majd utána jött a koronavírus, tehát ott az akkori párommal mi hazaköltöztünk 9 hónapra, és úgy Aha. döntöttem, hogy mire visszaérünk, addigra patikán szeretnék beszélgetni angolul, és otthon kerestem is egy angol tanárt. Hát mire visszaértem, addig vagyis abban az idő, vagy szóval, bocsánat, egy kicsit izgulok. Szóval úgy gondoltam, hogy mire visszajövünk, addigra tényleg annyira fogok tudni beszélni mindenkivel, hogy semmi problémám nem lesz, el tudok intézni mindent egyedül, de sajnos nem így volt. Mhm. Az angol tanárnak a technikája nem igazán volt nekem jó, tehát mi ott ugye próbáltunk egy könyvet átvenni, én úgy éreztem, hogy megragadunk egy szinten, tehát, hogy így például én tévesztettem ilyen szerintem nagyon apró dolgokat, például a hevet, a hezet, és egyből visszaugrottunk rá, és ilyen 1-2 órákat még pluszba átvettünk. Pedig szerintem ezek nagyon apró hibák voltak, de és nem kellett volna szerintem ennyire rámenni. Mert Aha, tehát szóval túlságosan fókuszált a nyelvtani dolgokra, ahelyett, hogy a kommunikáción lett volna hangsúly, miközben ugye neked fontos lett volna, hogy a beszédet gyakoroljátok. igen, pontosan. Értem, ez amúgy jellemző így a hagyományos oktatásnál, ugye, mert általában ilyen az angol nyelvet tudományként szokták sajnos tanítani, nem pedig ugye, mint kommunikációs eszköz. Úgyhogy ez nagyon-nagyon gyakori, és mit gondolsz így az általam használt tanítási módszerekről, mi a véleményed róluk? Hát őszintén, amikor én jelentkeztem hozzád, én Mhm. egyáltalán nem hittem benne. Úgy voltam vele, jól van, kipróbálom, igazából mi veszíteni valóm van? Mhm. Mhm. Semmi. És Persze. utána miután mondtad, hogy tanuljak, így az első óra után, hát mondom, virágtak. De valami más világon ez biztos, hogy nekem ez így bele fog menni a fejembe, Aha, de benne maradt. Csodák csodájára benne maradt, és ez nekem tökre meglepő volt. aha. Tök jó, nagyon-nagyon örülök neki. Ezt egyébként én is megfigyeltem, hogy mondtad azt, hogy hú, neked nagyon nehéz leülni, tanulni, aztán így mondtam így egy-két dolgot, feltettem egy-egy kérdést azokkal a kifejezésekkel, amiket vettünk órán, aztán így gondoltam, hogy jó, végül is, hogyha így megmarad, akkor nem is kell így nagyon leülned, érted? Nagyon furcsa volt. Tehát tényleg, hogy én törtem magamat azelőtt, hogy leültem és próbáltam a Mhm. szavakat tanulni, és így semmi. Tehát én azt hittem, hogy én hülye vagyok ez, és soha az életemben nem fogok tudni angolul beszélni. Mhm. És Igen. így teljesen megváltozott Jaj, ezzel a nagyon. technikával, ahogy te tanítasz, és annyira jó. Nagyon örülök neki, nagyon boldog vagyok. És hogy érzed, rugalmasnak és az időbeosztásodhoz alkalmazkodónak találod egyébként az órákat? Nagyon, de ugye mi egy időzónában vagyunk, szóval ez nagyon sokat is segít. Igen.
de én nagyon szeretem, tehát ugye volt olyan, amikor le kellett mondanom az órát előtte egy pár órával, és teljes mértékű megértetted, és sose Mhm. éreztem azt, hogy ilyen nyomást gyakorolnál rám, hogy jaj, hogy mered lemondani az órát, meg ilyenek, pedig ugye az előző tanárnál is nagyon sokszor ugye lemondtam, és azt ugye éreztem, hogy ilyen rossz érzést kelt bennem, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Igen. Ilyen nem Aha. tudom, ilyen lelkiismeret furdalást. Ó, igen, mert ez a baj, hogy igazából mindenki dolgozik és tanul is, van ugye privát élete is, van úgy, hogy nem érzi jól magát valaki, és ez igazából előfordul teljesen, úgyhogy én abszolút mindig így szoktam megtervezni az órákat is, hogy a hét elején, hogyha esetleg valaki lebetegszik, vagy bármi történik, akkor hogyha lemondja az órákat, akkor nincs semmi gond, mert tudom, hogy mivel fogjuk folytatni, pontosan tudom, hogy ki hol tart, szóval, hogy ezt mindig nyomon követem. És melyek azok az interaktív tevékenységek, amelyeket így szoktunk csinálni, és amelyek segítenek neked jobban tanulni? Hát én nagyon szeretem most már a szituációs gyakorlatokat, meg a beszélgetéseket. Az Aha. elején nem jöttek, amikor mondtam, hogy ma akkor beszélgetni fogunk. Megmondtam, nagyszerű. Igen, mondtad, hogy oké. Igen, fú, de rossz volt akkoriban, de most már annyira élvezem őket, és De jó. mindig olyan szituációs gyakorlatokat hozol, amit be tudok képíteni, és így Mhm. sose felejtem el. Például volt egy olyan gyakorlat, amikor a reptéri gyakorlatokat vettük át, hogy miket kell kérdeznem, hogyha valahol elakadnék, meg ilyenek. Ezek ugye nem sűrűn vannak benne a mindennapjaimban, de hogyha ott vagyok, akkor biztos eszembe fog jutni, hogy igen, azt a világgal tanultam, és meg tudom kérdezni minden bátortalanság nélkül. De jó. Tök jó, Mm. nagyon örülök neki. Meg ugye nagyon sokszor az szokott lenni, hogyha valaki tudja, és kell egyfajta önbizalom, hogy megmerje kérdezni a dolgokat, és remélem, hogy így az órák során, hogyha szituációs gyakorlatot veszünk, akkor ez így abszolút fejlődik is az önbizalmat. És hogy érzel az elért fejlődéseddel kapcsolatban az órák kezdete óta? Hát én nagyon büszke vagyok magamra. De jó. Mert én igazából szerintem én nagyon lusta vagyok, tehát, hogy amennyire szeretnék angolul beszélni, vagy szerettem volna beszélni, annyira lusta is voltam tanulni. Tehát, hogy így, ezt is értem magamban, na mindegy, de egy év alatt elértük azt a szintet, hogy ne legyen egy gyomorgörcseim, amikor meg kell szólalnom. Hogyha nem értek valamit, minden gond nélkül vissza fogok kérdezni 101-ére is, hogy mit mondat, nem pedig rá fogom vágni azt, hogy yes, vagy no, vagy Igen. oké, és utána meg mit kérdezem, hogy és mire válaszoltam? Hát nem tudom. És ez nagyon sűrűn előfordult az elején, Mhm. amikor Igen, még, igen. még nem tartottam sehol. Mhm. Igen, ez egyébként jó, hogy nem gyomorgörcsel mész munkába, mert ugye neked a nyelvet ezt aktívan használni kell, ugye, mint recepciós, szóval, hogy személyesen beszélsz páciensekkel, ugye orvosokkal, illetve telefonon e-maileket kell írni, kezelni, úgyhogy jó, hogy nem úgy telik az egész napot, hogy gyomorgörcsben vagy, hogy úristen, most angolul kell mindent csinálnom. Hát, És ajánlanád az óráimat másoknak? Hogyha igen, akkor miért igen, hogyha pedig nem, akkor miért nem? én szoktam is ajánlani az óráidat másoknak. Olyan? Sokan, igen, sokan azt mondják, hogy jaj, milyen drága. Igen, drága. És valószínűleg én is tudnék találni olcsóbban tanárt. Ez nem Mhm. titok. De kifizetődnek az órák. Mhm. Tehát én érzem azt, hogy ez a pénz, az teljesen megéri ezt a befektetést. Aha, de jó. Tehát mindenkinek ezt ajánlanám, hogy ez a pénz az egyáltalán nem sok. Mhm. És tanuljanak veled, mert teljes mértékig megéri. Én vagyok egy nagyon-nagyon jó példa rá, hogy lusta vagyok, nagyon lusta, és mégis egy év alatt elértük azt, hogy minden gond nélkül tudjak beszélni angolul. Igen, és nagyon szépen ki tudod fejezni a gondolataidat, úgyhogy ez teljesen világos.
Úgyhogy Igen, és hála neked. meg hát neked is, mert ugye, hogyha én mondhatok bármit, hogyha nem fogadod meg a tanácsaimat, vagy nem úgy gondolkozol dolgokról, ahogy én azt tanítom, akkor igazából ugye sokat nem érsz, szóval, hogy ebben abszolút partnernek kellett neked is lenned, és hát én is nagyon-nagyon büszke vagyok rád, és nagyon-nagyon örülök neki, hogy ilyen sokat fejlődtél, és hát köszönöm, hogy itt voltál, és hogy megengedted azt is, hogy felvegyem a visszajelzéset, hogy mások is meg tudják nézni. Úgyhogy tényleg gratulálok sok szeretettel, nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy így megtérült a befektetett munka, és remélem, hogy legalább ugyanennyire büszke vagy magadra. Azt hiszem, igen. Örülök neki. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Sziasztok! Sziasztok!